Az Avala Express című zenésest ős bemutatója még 1996-ban volt. Cseh Tamás klasszikussá vált dalait Milosevic Péter költő és irodalomtörténész fordította le szerb nyelvre. Rusz Milán, a magyarországi szerb színház vezetője szerint Cseh Tamás művei korrajzot képeznek, és napjainkban is szerethetőek. Ezek nagyon népszerű dalok, de azért nem könnyű történetek. Mi is egy történetet meséltünk el ezekkel a dalokkal, és jó barátságban Bereményi Gézával és Cseh Tamással megbeszélték, hogy ő ezeket le fogja fordítani szerbre, sőt arra is engedélyt adtak neki, hogy a Balaton úgy szólal meg, hogy Dubrovnik, és átfordítja azokat a helyszíneket is szerb nyelvre, hogy jobban megértse a szerb ajkuk. Közönség. A koncert szimbolikus címszereplője a legendás vonat, az Avala Express, amely Belgrádból Budapesten át utazik Bécsbe. A darab története a szerelemről szól, pontosabban egy fiúról, aki egy lányra vár a keleti pályaudvaron. Matoric József színészt, aki énekesként vesz részt a darabban, személyes barátság is fűzte Cseh Tamáshoz. És amikor a koncertünk volt 96-ban, akkor a József Attila Művházban Tamás azt mondta, de Józsi, vannak olyan számok, azt mondja, amiket jobban énekelsz, mint én. Mondom, ez nem igaz, gyere föl a színpadra. Fölhívtam a színpadra, hogy magyarul énekelt, én szerbül. Persze, én is megtanultam azért magyarul, jó pár számot tudok, de mivel, hogy szerbül kezdtem el, azért ez egy sokkal bonyolultabb és nehezebb dolog, az érzet viszont megmarad. A koncertet szolgáltató négy tagú zenekart, Matoric József, Rusz Milán és Ember Tibor színészek, valamint Milosevic Mirko jazz zongorista alkották.